Üdvözöllek benneteket, kedves klubtagok, és üdvözlöm Önöket, kedves érdeklődők! Kozma Kata vagyok, a Kék Kulturális Élmény Klub, vagy rövidebb nevünkön Kék Klub vezetője. Köszönöm, hogy ma este velünk vannak. Ez a Kék Klub májusi nyilvános programja. A Kék Klubban azoknak a kulturális utazóknak, a világra nyitott kíváncsi szobaturistáknak nyújtunk interaktív online előadásokat Zoomon, akik otthonuk kényelméből is szeretnék felfedezni a világot, távoli népek kultúráját, történelmét, vagy egyszerűen csak inspirálódni szeretnének utazásaikhoz, esetleg kérdeznének kiváló szakértő előadóinktól. Havi féléves vagy éves előfizetéssel lehet csatlakozni a klubhoz. Ugye a Zoom lehetőséget teremt arra is, hogy a világ bármely részéről csatlakozzanak hozzá, mint ahogy ma este is többen így tettek. Az előadásokat beszélgetések követik, kérdezhetnek, hozzászólhatnak, ma este is így lesz, csak azt már nem rögzítjük. És most, miután megismerték a Kék Klubot, térjünk át az Estfény pontjára. Szeretettel köszöntelek, János, jó, hogy ma este is velünk vagy. Ez már a 8. előadásod a Kék Klubban. Dr. Gyarmati János régész, néprajzkutató, a néprajztudomány kandidátusa és a Néprajzi Múzeum amerikai régészeti gyűjteményének a főmuzeológusa. Régészként több mexikói, perui és bolíviai kutatóprogram résztvevője, illetve vezetője. Annak idején egy elveszettnek hitt inka várost, Paria romjait is ő találta meg, számos tudományos és ismeretterjesztő könyv szerzője is. Mint említettem, Jánosnak ez a 8. előadása a klubunkban. Volt egy 3 részes Mexikó sorozata, illetve 3 részes Peru sorozata. Előző hónapban Türkizek nyomában egy azték maszk a Néprajzi Múzeumban címmel tartott előadást. Most a mai előadásának a címe egy Maja király a Néprajzi Múzeumban, ezt követően szeptemberben és októberben találkozhatnak Jánossal klubtagjaink. János rendezőként, kurátorként nem csak a Néprajzi Múzeum kiállításai fűződnek a nevéhez, hanem például olyan nagy kiállítás, mint a Szépművészeti Múzeumban 2007-ben nagy sikerrel megrendezett, és akkor megérkeztek az inkák, Kincsek a spanyol hódítás előtti Peruból címmel, és hát János most is egy nagy kiállításra készül, illetve tervezi, természetesen a Néprajzi Múzeummal együtt. 2025-ben lesz egy nagy Mexikó kiállítás. Ugye jól tudom, János, mondanál erről néhány mondatot? Hol tartotok vele? Igen, ez 2025-re tervezi a múzeum, már van konkrét nyitási dátum is, 2025. szeptember 16-a, ez Mexikó nemzeti ünnepe, tehát ezért választottuk ezt a napot a kiállítás megnyitójának. A kiállítás tárgyainak a döntő része az Mexikóból fog érkezni, 4-5 különböző mexikói múzeumból, Mexikóvárosból és vidéki városokból. Érkezik néhány tárgy Amerikából, a Dallasi Múzeumból. Valószínűleg fogunk tárgyakat kérni és kapni a berlini Humboldt Fórumból is, vagy az Ethnologisches Múzeumból, ugye leánykori nevén, ma ugye Humboldt Fórum, és hát természetesen be fogjuk mutatni a Néprajzi Múzeum mexikói gyűjteményéből azokat a tárgyakat is, amelyek illeszkednek a kiállításnak a témájába, hiszen a téma az egy saját téma, tehát a tárgyak ugyan nagyrészt máshonnan érkeznek, de a koncepció az a sajátunk. A kiállításnak az lesz a címe, hogy a mítoszok hegye, ami arra utal, hogy a mexikói spanyol hódítás előtti kultúrákban különösen fontos vallási, szertartási, építészeti és sok más egyéb szerepet töltöttek be a piramisok, mint egy olyan kulturális jelenség, ami meghatározta a spanyol hódítás előtti kultúrákat, és e köré a
építmény és a mögötte levő gondolatvilág, világkép köré fog szerveződni a kiállítás, és ehhez válogattam a tárgyakat. Most pillanatnyilag ott tartunk, hogy talán a legnehezebb, vagy legizgalmasabb rész az alkudozás, amikor ugye én kiválasztottam egy 300-400 tárgyat körülbelül, ami egy ilyen bővebb válogatás természetesen, tehát úgy választja az ember a tárgyakat, hogy legyen benne azért tartalék is, hiszen azt azért érdemes tudni, hogy a világban számos helyen folyamatosan utaznak különböző mexikói régészeti kiállítások, most csak 3-at említenék meg, ami pillanatnyilag éppen a világon látható, amiről én tudok, de lehet, hogy több is van. A Párizsi Quebrali Múzeumban van egy azték kiállítás, az azték nagy templomról, a Templo Mayorról, ami kiállításunkban is szerepelni fog. Aztán van Japánban is egy kiállítás, és Kínában is. Magyarán nyilvánvalóan nem könnyű a sztártárgyakat, vagy legalábbis hát a fontosabb, a mexikói kultúrákat nagyon-nagyon jellemző tárgyakat megszerezni, úgyhogy ezért tartunk most ennél az alkudozási fázisnál. Tehát én elküldtem az én igényeimet, arra jött egy válasz, az alapján én módosítottam a tárgylistát, és akkor most ott pattog a labda, várjuk, hogy milyen labda érkezik vissza. Nagyon szépen köszönöm, még rengeteg kérdésem lenne, de majd az előadás után. Azt viszont még megkérdezném, ugye ez is egy rendkívül különleges tárgy, ez a Maya Stele, amiről most mesélsz nekünk. Ez most megtekinthető a Néprajzi Múzeumban? Ugye ez a Néprajzi Múzeum tulajdonában Igen, van. igen, hát ezt a sztorit fogom elmesélni. Ez most nem tekinthető meg, de nem sokat kell várni rá. Éppen a holnapi napon fogják a mi raktárközpontunkból átszállítani a főépületünkbe, és behelyezni a vitrínbe, hiszen még jóval a Kata által említett mexikói kiállítás előtt idén ősszel, ha jól emlékszem, szeptemberben nyílik a Néprajzi Múzeumnak az új állandó kiállítása, ami hát azt lehet mondani, hogy a múzeum történetének a legnagyobb vállalkozása, hiszen ilyen hatalmas területű kiállítás, ez kb. 3000 négyzetméter lesz, ha én jól emlékszem, és ilyen mennyiségű tárgy, majdnem azt mondanám, hogy soha nem szerepelt a Néprajzi Múzeum kiállításaiban, itt kb. 3000 tárgyról beszélünk. Azért mondom, hogy szinte soha nem szerepelt, mert hát a Néprajzi Múzeumnak a legelső állandó kiállítása, ami 1898-ban nyílt meg, akkor is egy új épületbe költözött a múzeum, most is majd egy ilyen történetet fogok elmesélni, a Csillag utcai épületbe, akkor az akkori állandó kiállításban kb. 30 000 tárgy szerepelt. Tehát a mostaninak a 10-szerese, de azóta eltelt egy, hát mennyi is, 120-130 év, nagyon megváltoztak a kiállítási koncepciók. Akkor az volt az alapelv ezekben a múzeumokban, az ilyen úgynevezett etnológiai múzeumokban, tehát Berlinben is ez volt, Amerikában is ez volt, és természetesen Budapesten is ez volt, hogy a teljes gyűjteményeket mutatták be, tehát minden, ami a múzeum birtokában volt, azt kiállították, felállították, ahogy akkor mondták, felállították a gyűjteményt, és ezért került az akkori állandó kiállításban egy hihetetlen mennyiségű tárgy, ami persze azzal is együtt járt, ezt úgy képzeljék el, hogy ez egy néhány lakásból álló múzeum volt, hiszen néhány lakást bérelt ki akkor a magyar állam, és azt alakították át múzeummá, kiverték a falakat, átalakították a konyhát és egyéb helyiségeket, és ott rendezték be a múzeumot. Tehát ez azt jelentette, hogy gyakorlatilag majdnem, hogy láthatatlanná váltak a tárgyak, hiszen olyan sűrűn kellett berendezni a vitrineket. Ma ez ugye szóba se kerülhet, de az, hogy egy kiállításban 3000 tárgy szerepel, mint amennyiről most beszélünk, ez azért mindenképpen egyedülálló, és hát azt is mondhatom, hogy ez egy fantasztikusan nagyszabású installáció is lesz, ez most már majdnem teljesen kész van, a kiállításnak körülbelül a fele már be van rendezve, tehát a tárgyak a vitrinekben vannak, és most a 8 nagy egység közül a következő egység, az egyik utolsó egység lesz az, ami azt a címet viseli, hogy a tárgyak élete, és ezért került bele ez a tárgy, ez a Maya Stele, mert hogy ennek elég
jól rekonstruálható és hosszú élete volt, tehát ezért került kiválasztásra a Néprajzi Múzeum 230 000 tárgyából, hogy ebbe a kiállítás részbe bekerüljön, mert hogy elég jól be lehet mutatni a múzeum előtti életét is a tárgynak, életének azt a szakaszát is, amikor elmozdították az eredeti helyéről, de még nem érkezett a végső helyére, reméljük a végső helyére, a Néprajzi Múzeumba, meg hát ugye azt is be tudjuk mutatni, hogy 1973-tól, amikor hozzánk került, milyen kiállításokon szerepelt ez a tárgy. Tehát ez lesz a kiállításban a sztoria, és nagyjából ezt fogjuk végig tekinteni a mostani előadásban is. Nagyon szépen köszönöm, János. Akkor tiéd a szó. Köszönöm szépen. Ugye azzal indítanék, és azt hozzátenném az eddigiekhez, hogy Kata említette, hogy egy hónappal ezelőtt tartottam egy másik kiállítást a Néprajzi Múzeum egy másik tárgyáról. Mind a kettőnek ugyanaz hát majdnem azt a szót használtam, hogy a gyűjtője, de majd az előadásból ki fog derülni, hogy itt szó nincsen gyűjtőről, mondjuk inkább az átadója, akitől a Néprajzi Múzeum megszerezte, és ennek van egy bizonyos története, előtörténete, amit én az előző előadásban elmondtam, de tudván az, hogy itt most nagyon sokan olyanok is vannak, akik nem hallották az előző előadást, ezért most egy dia erejéig egy picit azért ebbe pillancsunk bele. Az előbb említettem még a bevezetőbe, hogy a Néprajzi Múzeum ugye többször költözött különböző épületekbe, többször kapott a magyar államtól épületet. Ez az első alkalom, ahol most vagyunk, hogy egy eredetileg a Néprajzi Múzeum számára emelt épületbe költöztünk, a többiek azok, ahogy az előbb is említettem, ugye egy bérház volt, ahol a lakásokat alakították át, szóval ilyen jellegű épületeket kapott a múzeum a magyar államtól, és ez mindig együtt járt azzal, hogy egy új állandó kiállítást vártak el a múzeum szakembereitől, és egy ilyen elvárás volt 1973-tól kezdve is, amikor a Néprajzi Múzeum az előző Kossuth téri, tehát a parlamenttel szembeni épületébe költözött, és ennek az állandó kiállításnak volt a koncepciója az, hogy egy olyan kiállítás legyen, ami áttekinti a múzeum gyűjteményeit az őstársadalmaktól, a civilizációktól. Ugye ez egy akkori marxista felfogás szerinti evolúcionista kiállítás volt, aminek el kellett kezdődni a legegyszerűbb társadalmaknál, tehát az első vitrinekben mondjuk a bushmanok, vagy a eszkimók kerültek, és be kellett fejeződni valami olyan civilizációjánál, olyan kultúránál a világ olyan részénél, ami az úgynevezett magas kultúrákhoz, vagy archaikus civilizációkhoz tartozott. Viszont az múzeum akkori szakemberei úgy ítélték meg, hogy erre a célra, mert hogy itt Amerikát választották annak a területnek, amit beszeretnének mutatni a kiállítás végén, nincsenek elég jó tárgyai múzeumnak, és valahonnan szerettek volna szerezni. Nyilvánvalóan szóba se kerülhetett az, hogy akkor nyugatról vásároljanak, a műkincspiacon vásároljon a múzeum, hiszen el volt vágva az ország a nyugati műkincspiacoktól, és hát a legfőbb probléma ugye az úgynevezett kemény valutának a hiánya volt, tehát ez föl sem merülhetett. Így aztán az egyetlen kézenfekvő lehetőség az volt, hogy cserél a múzeum, és ezen a bonyolult dián nem fogunk minden számot elmondani, ezen a dián ennek a cserének az eredményét lehet látni, tehát bal oldalt lehet látni az, hogy honnan érkeztek tárgyak. Itt két név szerepel, egy belga műgyűjtő, Emile Delataille, és egy amerikai műgyűjtő, díler, majd meg fogjuk ismerni, hogy ki ő valójában, Everett Rassiga. Tehát tőle érkeztek ezek a tárgyak, amik itt fel vannak sorolva, hogy mely kontinensekről mennyi, és ezzel szemben álltak azok a tárgyak, amelyeket a Néprajzi Múzeum ajánlott föl cserébe, leginkább óceániai tárgyakat, hiszen a Néprajzi Múzeumnak talán ez a gyűjteménye volt az, amelyik majdnem, hogy mennyiségileg is a legnagyobb, egy 15 000 darabos gyűjteményről beszélünk, de minőségileg mindenképpen kiemelkedő volt, és ezért ezek a tárgyak különösen kapósak voltak, majd az előadás végén fogok erre magyarázattal szolgálni, hogy miért szerepeltek döntően óceániai, de indonéziai és kisebb részben ázsiai tárgyak is ebben a cserében, és hát ennek a cserének volt a része az a mexikói azték türkiz mozaik maszk, amiről az előző előadásban beszéltem, illetve az a stélé, ami már itt is szerepel egy rajzformájában, amiről most fogok ebben az előadásban részletesebben szólni. Akkor nézzük ennek a történetét.
Itt most egy idézetet fogok felolvasni, nézzék el nekem, de ez egy érdekes és fontos idézet, természetesen el fogom magyarázni. Ez egy naplóbejegyzés, ami 1932. április 18-án keletkezett, és a napló a Sylvanus Griswold Morley-nak a naplója. Ő egy nagyon híres amerikai régész volt, aki ebben az időszakban a Yucatán-félsziget északi részén egy hatalmas nagy maja városnak a feltárásán dolgozott, amikor hírét vette annak, hogy egy új, eddig ismeretlen maja várost fedeztek föl, ahol ráadásul nagyon sok stélét, majd hogy mi ez a stélé, ezt el fogom mondani, egy következő dián elmagyarázom, találtak, és ez számára különösen érdekes volt, ezt is el fogom mondani, hogy miért. És szerencsére fennmaradt és hozzáférhető az interneten a naplójának ez a bejegyzése, ami arról a sztéléről szól, ami aztán végül a Néprajzi Múzeumba került. Tehát így szól a szöveg, talán nem hosszú, hogy felolvassam. Mások az 53. sztélét ásták körül, melynek oldalai díszítetlenek voltak. Ez ugyancsak arcára borulva feküdt, és Gusztáv nagyon kételkedett abban, hogy a föld felé néző oldalán bármiféle faragvány legyen. Ezúttal azonban mellé fogott. A sztélé nem volt nagy, de a rajta levő dombormű annál pompásabb. Az alak jobbjában dárdát tart, baljában pedig egy kis kerek pajzsot, melyen egymást keresztező sávok látszottak. A faragvány csodálatos, és mi mindannyian nagyon elégedettek voltunk. A kettétört sztélé alsó részét kiástuk, és összeillesztettük a hosszabb felső résszel. A dátum 4 Ahau 13 jassal kezdődött, így a bevezető sorozat 9:15:00-nak felelt meg. Tehát ez volt a felfedezőnek a bejegyzése, és itt látható maga a sztélé is 1932. április 18-án. Ez a fotó, ez a Harvard Múzeumnak az adattárában maradt fönn. Már akkor látható, amikor már ugye megtörténik az, amikor az arcára borult sztélét azt elfordították, és akkor rájöttek, hogy milyen díszítmény van rajta. Ugye ezt írja le maga a naplóbejegyzés, illetve azt is sikerült elolvasni, hogy ez mikor készült ez a sztélé, erről mindjárt mondok egy pár szót, de még ez a napló megőrizte Morley-nak ezt a vázlatát is, ami itt látható, tehát majd fogok erről természetesen képeket mutatni. Itt van a kettes piramis ebből a városból, ebből a Calakmul nevű városból, és itt álltak előtte szépen, pontosabban nem álltak, hanem feküdtek a földön. Itt, ha megnézik a másik képen, itt látszik, hogy van olyan sztélé, ami áll, van, ami eldőlt. Tehát itt előtte álltak, illetve feküdtek a sztélék, meg a piramis tetején is volt még egy, és ez az 53-as sztélé, ez amiről mi beszélünk, ez a mi főszereplőnk. És hát annyit tennék még hozzá, itt ugye alul szerepel a dián egy dátum, hogy 731. augusztus 22. Ez azért szerepel itt, mert annak a dátumnak, ami Morley naplójában szerepel, tehát ez a 9:15:00, stb. Ez a európai Gregorián naptárnak megfelelő dátum, ugyanis ebben a korszakban még a maja írást nem tudták megfejteni, tehát azt nem tudta Morley elolvasni, hogy mi szerepel azon a szövegen, amit most itt mutatok, majd persze meg fog mutatni részletesebben is, viszont azokat az írásjegyeket, maja írásjegyeket már ismerték, amikkel a dátumokat lehetett meghatározni, és ezért aztán ő ezt úgymond el tudta olvasni, ezt a dátumot, és ebből mi tudjuk, hogy ezt a sztélét, amit ők megtaláltak ugye 1932-ben, hát hogy is mondjam, mennyi? Jól látom, 1301 évvel korábban állították fel, ha most itt hirtelen fejben jól vontam ki, tehát 731, ráadásul napra tudjuk, augusztus 22-én. De hogy ez hogy került oda, mi ennek a jelentősége, stb., ezt majd a következő diákból fogjuk megtudni, remélhetőleg tovább fogunk lépni, már sikerült is. Igen, hát először is beszéljünk egy pár szót, tényleg csak egy pár szót egy dia erejéig, hogy azért ezt el tudjuk helyezni magáról a maja civilizációról. Tehát arról a kultúráról, amihez tartozott ez a város, ahol Morley járt, illetve az a sztélé, amiről most beszéltünk. Ez a
nagyjából a maja civilizáció térképe, amit itt lehet látni zölddel. Tehát ez a mai Mexikónak a déli államait foglalja magában, Tabascót és Chiapast, magában foglalja Guatemalát, egy picit Hondurasból, Salvadorból, és magában foglalja Belize-t, és ezek a kis kék piramisok, meg sárga piramisok jelzik azokat a városokat, amelyek ennek a hosszú 3000 éven át fennálló, virágzó, fennálló kultúrának a legnagyobb városai voltak, és az a város, amiről most beszélünk, az itt helyezkedik el, ezt Calakmulnak hívják, természetesen fogok róla beszélni. Itt egy tényleg pár címszóban összefoglaltam azt, hogy miért is annyira kiemelkedő ez a maja civilizáció. Az összes többi mexikói vagy latin-amerikai spanyol hódítás előtti civilizáció közül mindegyik persze fantasztikus, de ez talán, ha lehet egyet kiemelni, vagy egyet ki kellene emelni, akkor talán a maját kellene kiemelni. Egyrészt kimutatható egy 3000 éves kulturális kontinuitás. Magyarán körülbelül időszámítás előtt 1000-től lehet azt mondani, hogy ugyanaz a népcsoport és ugyanazokon a nyelveken beszélő emberek élnek ezen a területen, amit az előbb megmutattam, mint akik a mai napig is ott élnek. Ez kb. 31 néhány különböző maja nyelvet jelent, ezek közül vannak olyanok, amik nagyon közel vannak egymáshoz, de vannak olyanok, amik annyira távol, hogy nem is értik meg egymást a különböző maja nyelvet beszélő népcsoportok, de a lényeg az, hogy ugyanazok az emberek, akik körülbelül időszámítás előtt 1000 táján elkezdték megépíteni az első kis piramis-szerű épületeiket, az ő leszármazottaik a mai napig is ott élnek ezen a területen, tehát egy ilyen 3000 éves folyamatosság nagyon kevés kultúrában mutatható ki. A másik sajátossága az, hogy talán a legkiterjedtebb úgynevezett struktúrált városi civilizáció. Ez alatt azt értem, hogy egyrészt óriási területről van szó, ez kb. 400 000 négyzetkilométer, ami itten zölddel van jelölve, tehát ez egy nagyon nagy terület, hogyha ilyen ősi civilizációkat nézünk. Másrészt pedig nagyon nagy számú és nagyon nagy lélekszámú városokkal rendelkezett, és ezek a városok egy hálózatot alkottak, tehát egy nagyon, majd erről is fogok beszélni Calakmul kapcsán, egy ilyen alá-fölé rendeltségű, nagyon bonyolult politikai rendszert hoztak létre az időszámítás szerinti első évezredben, tehát egy igen összetett politikai és társadalmi rendszerről van szó, tehát ez is kiemeli a maja civilizációt a többi közül. Ha lehet egyáltalán ilyet mondani, akkor azt mondanám, hogy hát a legkifinomultabb művészetet és építészetet hozták létre, ami teljesen az egyedi sajátosságuk, az a napra pontos időszámítás. Tehát, hogy az előző dián lehetett látni, Sylvanus Morley 1932-ben napra pontosan meg tudta határozni, hogy egy olyan civilizáció, ami sok ezer évvel korábban, vagy 1000 évvel korábban eltűnt az őserdőbe, semmi kapcsolatunk nincs vele, azt a tárgyat, amit ő akkor ott felfedezett, azt nem, hogy melyik évben, hanem hogy melyik napon állították fel. És az a szöveg, amit rávéstek, majd arról fogok beszélni, az melyik napra vonatkozik. Tehát ez egy teljesen egyedülálló dolog, talán a világ összes kultúrájában. És az ugye nem egyetlen egy ilyen tárgyról van szó, hanem nagyon sok-sok tárgyról, amik hasonló dátumokat viseltek. Szintén a maja civilizáció kiemelkedő sajátossága az, amit én ilyen magánhasználatra szoktam mondani, teljes értékű írás. Tehát más mezoamerikai kultúrákban is létezett írás, sőt, mi több már a maják előtt is létezett, tehát az olmékok vagy a proto-olmékok, oahakai népek talán egy kicsit korábban elkezdtek írást használni, mint a maják. Használták az aztékok is, tehát nem a maják voltak az egyetlenek, de azt mondanám, hogy olyan írás, ami hogy is mondjam, folyószöveget jelentett. Tehát, hogy mondatokban jegyeztek le dolgokat, bonyolult társadalmi, politikai összefüggéseket írtak le, tehát irodalmi szövegeket írtak le. Ilyen, azt hiszem, nyugodtan mondhatjuk, hogy csak egyetlen egy volt a mezomerikai civilizációk között, és ezért
hívom én ezt úgy, hogy teljes értékű írás. Tehát nem csak mondjuk olyan glifákat jegyeztek le, hogy mondjuk egy hegy vagy egy város elfoglalása valamilyen vallási esemény, hanem hosszú mondatokban fogalmazott folyószövegek. Ennek az írásnak a hordozói azok különböző tárgyak voltak, a legfontosabbak a kódexek voltak. Ezek gyakorlatilag megsemmisültek, összesen 4 maja kódex maradt fenn, abból a sok-sok ezerből, aminek léteznie kellett, most ebben nem megyek bele, hogy miért semmisültek meg. Egy másik fontos hordozó a kerámia volt, tehát az agyagból, égetett agyagból készült edények, aminek a peremére szövegeket írtak, ennek is lesz majd jelentősége még ebben az előadásban, de itt külön bemutatnék egy tárgyat, tehát itt nem tettem be egy kódexet, hanem egy olyan maja tálat mutatok be, amin egy írnokot lehet látni. Tehát itt ül maga az írnok, előtte van a kódex, amin dolgozik, amit ír, és a tányéron körbe pedig szöveg van. Tehát tulajdonképpen ez az egy tárgy, ez mindent bemutat arról, amiről beszéltem, tehát láthatunk rajta a kódexet, látjuk magát az írnokot munka közben, és hát látjuk az egyik hordozót is, az egyik eszközt, amit használtak írás céljából, de használtak csontot is, tehát arra is véstek feliratokat, jádét, féldrágakövet arra is, és hát ami talán a legfontosabb volt, mert hogy ez maradandó volt, azok a domborművek, ezeknek a nagy része, ez kőből készül, de van néhány, mert fogok erre egy példát mutatni, ami fából készült, és olyan kemény fából, és az épületek olyan részére helyezték el őket, hogy túléltek több mint 1000 évet, és elolvasható állapotban maradtak fönn, de a legtöbb, a domborműveknek a legtöbbje az a kőből készült, általában mészkőből. Itt két alapvető típus lehet megkülönböztetni. Az egyik az, amiket beépítettek, tehát valami épületen szerepelt. Itt betettem egy kis képet, a sok-sok maja művészeti alkotás közül számomra, ha csak egyet lehetne kiválasztani, akkor valószínűleg ezt választanám. Ez egy nagyméretű domborműnek a részlete, ami Palenque maja városból származik, Palenque itt van. Az ottani 19. templomnak a falát díszítette egy ilyen jóval emberméretnél nagyobb dombormű, ahol az uralkodót lehet látni, ő látható itt kis részletben a képen, teljes alakjában, a másik oldalt egy másik hölgy van, és a felesége térdel mellett, és fogják egymás kezét. Szóval bármelyik részletet nézi meg az ember, hihetetlen finom munkával szembesül. Ennek volt egy speciális oka is, mégpedig az, hogy ezen a vidéken, tehát ezen a vonalban, amit én itt mutatok, ez a Mexikó és Guatemala határvidéke, az Usumacinta folyó, olyan mészkő fordult elő, olyan finom szemcsés mészkő, amit egészen finoman lehetett megfaragni. Hát itt ezen a pici képen nyilván nem látják, de még a ruházatnak a legfinomabb redőjét is ráfaragták, tehát tényleg egy egészen hihetetlen szépségű domborműről van szó. És itt látszik, hogy ezen is volt egy felirat, egy kis részlet látszik belőle. Tehát ezek voltak azok, amelyek úgymond beépítettek voltak, és léteztek olyan domborművek, amelyek szabadon álltak, tehát nem egy épület falára építették be őket, vagy éppen egy bejáratnak az áthidalóját jelentették, hanem szabadon felállították őket, ezek voltak a stélék. Ezekből mutatnék be néhány példát, mielőtt ugye a konkrét bennünket érdeklő stélére térnénk rá. Ezek különösen fontos információkat hordoztak, a rajtuk levő szövegek. Mégpedig azt lehet mondani, hogy ezek, ha nem is kizárólag, de elég jelentős mértékben a legfontosabb dinasztikus forrást jelentették, tehát magyarán az uralkodó családok életével foglalkoztak, mert hogy minden uralkodó igyekezett ilyen úgynevezett stélét, tehát szabadon álló domborműves kőoszlopot állítani magának, adott esetben nem is egyet, hiszen itt, ahogy éppen láttuk a bevezetőben, a Calakmuli első piramis előtt 7 stélét is állított föl magának egy bizonyos uralkodó, és ennek most nem tudom hirtelen fejből, de a jelentős részét ugyanazon a napon. Tehát mindenki igyekezett megemlékezni, minden uralkodó igyekezett megemlékezni az életének, vagy az általa vezetett város életének a fontos eseményeiről, tehát megemlékeztek a trónra lépésről, megemlékeztek arról, hogy győzelmet arattak egy másik város fölött, hogy megházasodtak, és volt még egy fontos motívum, szinte kötelező feladat, az, hogy
az idő múltán bizonyos évfordulókon, a maja időszámításban különböző időperiódusokban gondolkoztak. Ezek közül egy különösen fontos volt a 20-as évforduló, mert hogy ők 20-as számrendszerben számoltak, és ezért aztán a nagy évfordulók úgy következtek, hogy egy adott év után a következő jelentős évforduló az 20 év múlva következett be, aztán utána 400 év múlva, tehát 20x20, amit már nyilván az adott uralkodó nem élt meg, tehát nem állíthatott magának. Sőt, sok esetben, még ha 20 évet sem ült a trónon, akkor ugye neki nem maradt alkalom, hogy ilyen évfordulóra sztélét állítson magának, és ezért aztán időnként nagyon türelmetlenek voltak az uralkodók, és 5 vagy 10 évente, tehát az 5 vagy 10 éves évfordulóra is állítottak maguknak sztéléket. Tehát ezek voltak azok az alkalmak, amikor ilyen szabadon álló domborműves és felirattal ellátott kőoszlopokat állítottak maguk számára. Tudjuk azt, hogy kb. Időszámítás szerint 100-ban állították az első felirat és dombormű nélküli sztéléket. Ezek sima kőlapok voltak, mondjuk ma, de én gyanítom, hogy ezek olyan sztélék voltak, amire még nem véstek domborművet, de szinte biztos, hogy ki voltak festve. Tehát festett feliratok és ábrázolások lehettek rajtuk, amik hát természetesen megsemmisültek, és ezért aztán úgy néznek ki, mintha ezek ilyen teljesen sima kőlapok lennének, és az utolsó sztélét, legalábbis a úgynevezett klasszikus maja korszakban, 909-ben pontosabban ez, amit ma ismernek, időszámítás szerint 909 volt az utolsó sztélé, amit fölállítottak. Nyilván volt még későbbi, csak még esetleg nem került elő, Tonina nevű városba, és ezt követően, tehát nagyjából a 10. század elején a maják felhagytak az ilyen kődomborműveknek az állításával. Maga a civilizáció nem szűnt meg, csak átalakult, sok mindenben megváltozott, más dolgok megmaradtak. Tulajdonképpen ezt is az úgynevezett klasszikus korszak egyik határának tekintik, mégpedig azt, amikor felhagy az ilyen kőemlékeknek az állításával. Nagyon különbözőek ezen a hatalmas területen felállított sztélék. Itt 3 példát hoztam, mutatnék be. Az egyik, ami itt bal oldalt látható, ez egy Kismaja város Bonampak, az első sztélé. Hogyha megnézik, szinte alig emelkedik ki a dombormű a sztéli felületéből. Ez is az a nagyon-nagyon finom szemcsés mészkő, amit említettem. Bonampak az, ha visszalépek, akkor itt található. Tehát ugye az előbb voltunk Palenkében, itt folyik az Usumacinta folyó, ezt hívják a Romok folyójának, mert hogy emellett helyezkedik el Jascsilán, Piedras Negras, Bonampak és Palenque. Tehát itt állították föl ezt a sztélét, amiről beszélek, és egészen más sztélés stílus képviselnek a déli területeknek a 2 nagy városa, az egyik Quirigua, onnan itt lehet látni egy sztélét, ez az E jelű sztélé. Itt látszik a mérete, tehát itt látszik, hogy ez meg van dőlve, és egy ember áll itt, meg a talapzatánál is áll, tehát vannak olyan sztélék, amik 10 méter magasak, sőt azt hiszem a legmagasabb talán Belizből is, mert 12 méter, és vannak olyanok, amik mondjuk 1,5 méter magasságúak, tehát ez is egy ilyen helyi stílus által meghatározott szokás, hogy ilyen típusú sztéléket állítottak, illetve vannak olyanok, amik már ez az előbbi is, amit mutattam, ez a Quirigua is, ez már szinte szoborszerű, de azért ez még dombormű. Ami már szinte majdnem szobornak nevezhető, ezek a kopáni sztélék, amik itt láthatók, hiszen látják, hogy egészen mélyen van kifaragva, szinte tényleg úgy néz ki, mint egy szobor, sőt, ha megforgathatnám, akkor lehet látni, hogy a testrészek, a ruhadíszek, a ruha elemei, azok folytatódnak az oldalán is. Ugye ezek az uralkodókat ábrázolják, bocsánat, ezt nem mondtam, ez egy fontos dolog volt, tehát általában az esetek nagy részében az uralkodó saját magát ábrázolt ezeken a sztéléken. Itt ugye az arca látható, a 2 keze, ugyanitt is látható az arca, ezen a sztélén is itt van az arca, teljes alakja, itt vannak a lábai, tehát saját maguknak állítottak úgymond emléket, rávésték a dátumot, hogy mikor, és ráírták a szöveget, hogy milyen alkalomból. És ezek a kopáni sztélék voltak olyanok, amik, ahogy említettem, már szinte szoborszerűek voltak. Most még egy pillanatra visszalépek a térképen, és megmutatom. Tehát itt van Quirigua, és itt van Kopán. Tehát elég messze vagyunk Palenkétől, ami azt jelenti, hogy hát itt ugye ugyan ez is a maja civilizáció, de egy kicsit más stílust képviselnek az épületek, a domborművek, a faragványok és sok minden más.
Na, hát szóval ezek voltak azok a tárgyak, amelyek közül ugye egyet választottam én ki speciális okok miatt, és hát ami miatt Calakmul különösen érdekessé vált, az az, hogy innen ismerjük a legtöbb stélét egyetlen városból. Amikor Calakmult felfedezték, akkor 60 stélé volt ismert, ma 117. Ha jól emlékszem, Calakmulnak a fő vetélytársa, amiről majd fogok beszélni, Tikál, ami egy hasonló nagy város volt, onnan 21 néhány. Tehát ugyan Calakmul építészetileg nem annyira magas színvonalú, mint Palenque, vagy Jascsilán, vagy Kopán, de az egyedülálló sajátossága az, hogy itt nagyon-nagyon sok stélét állítottak, és ahogy mondtam, egy-egy uralkodó akár 20-at is, és van olyan év, hogy többet is felállította maga számára. Na és akkor nézzük meg magát a várost, egy pár szót beszéljünk erről. Itt egy-két diát majd fogok mutatni, nem csak egyet. Azt lehet tudni, a város eredete az több évszázaddal korábbi, mint amilyen dátum itt szerepel, de azt lehet tudni, hogy kb. Időszámítás szerint a 6. század közepén ezt a várost vezető dinasztia, amit Kán vagy Kígyó dinasztiának neveztek, akkor felemelkedett, tehát egy nagy uralkodó dinasztiává vált, és ez a városnak a jelentőségét is megnövelte. Itt látható a városnak a magja. Két épületet emelnék ki, mert ezekről fogok beszélni. Az egyik ez a bizonyos egyes épület, itt állt előtt az 53-as stélé, tehát ami a Néprajzi Múzeumba került. A másik pedig a 2-es piramis, aminek még lesz jelentősége, mindjárt el fogom mondani. És hát ez egy rekonstrukció a városnak a központjáról, a magjáról. Itt ezek közül ez a 2-es piramis, tehát ez egy nagy térre nézett, itt ugye látják, talán az is van egy Grand Plaza, tehát ez volt a városnak a főtere, és attól egy kicsit oldalra esik ez az 1-es piramis, itt látszik ugye ezen a rekonstrukción, ahol a Néprajzi Múzeum, ugye most már így mondom, de hát annak idején persze nem ezzel a céllal készült, sztéléjét állították fel. És hogy mi volt a jelentősége ennek a városnak? Ugye említettem, a 6. században a városnak a dinasztiája az nagyjá válik, és ezzel nagyjá teszi magát a várost, és ekkor elindul egy majdnem 150 évig tartó háború, amit ma a régészek úgy hívnak, hogy a Csillagok háborúja, ugye a filmből. Ezt pontosan tudjuk, miután ugye minden datálva volt, 562-ben kezdődött el ez a háború, sok-sok várost vívta egymás ellen, tehát mindenki ellen szinte, mégpedig azért, mert ahogy mondtam, ez egy struktúrált városszerkezet volt, tehát nem különálló, egymástól teljesen független városok léteztek a maja civilizáció területén, hanem a nagyobbak azok hát igyekeztek meghódítani és vazallussá tenni a többieket, és azok is lefelé tovább más városokat vontak a befolyásuk alá, és hát tulajdonképpen egy ilyen háborúskodás indította el ezt a Csillagok háborúját is, és két város vívta egymással, tehát minden város benne volt, de a főszereplő az Calakmul és Tikál volt, most megmutatom még azért a térképen, hogy miről beszélünk. Tehát ugye itt van Calakmul, és itt van Tikál. Ez a mai guatemalai mexikói határ. Tehát Tikál az a határnak a déli oldalán, Guatemalában található, Petén tartományban, az őserdőben, és attól északra pedig Calakmul. Megjegyzem, mert ennek lesz majd még jelentősége, ez az a terület, amit itt látnak, Petén szó van ideírva, ami talán, sőt biztosan még a mai napig is a leginkább őserdővel fedett, leginkább nehezen megközelíthető terület, tehát majd lesz szó arról, hogy mikor és miért fedezték föl Calakmul városát. Ez volt az a terület, ahova legkésőbb hatoltak be a felfedezők, tehát legkésőbb találták meg az ottani városokat. Ebből kivétel mondjuk Tikál, amit már elég korán 1848-ban felfedeztek egyszerűen a méretei miatt, olyan hatalmas nagy város volt. Tehát azt régóta ismerték, Calakmult csak 1931-ben fedezték fel. De a lényeg most ebben a pillanatban, hogy ez a két város feszült egymásnak, ahogy mondtam, 150 évvel keresztül, és ennek a hosszú háborúskodásnak a döntő részében Calakmul volt a győztes, tehát teljesen megsemmisítette Tikált. Vannak olyan feliratok, amik arról szólnak, hogy behatoltak a calakmuli csapatok Tikál városában, és hogy a vér tócsában állt, és a fejekből gúlákat raktak a győztesek. Egészen a 7. század végéig ez volt a helyzet, amikor egy
új uralkodó került Tikál trónjára, és ahogy itt látható, 695. augusztus 8-án egy döntő győzelmet aratott a kalakmuli uralkodó fölött, akit magyarra fordítva Jaguár Mancsnak hívtak. A maja neve ez volt, hogy Juknomcskak, és ennek a győzelemnek állít emléket az egyik legfantasztikusabb maja alkotás, amit itt lehet látni. Ez a tikáli 3-as vagy 4-es piramis tetején levő templom szemöldökgerendája, tehát ahol be lehetett menni a templomba. Ez teljes mértékben kőből épült a piramis is, a rajta levő templom is, de nagyon gyakran a szemöldökgerendákat, tehát amik a bejárat fölötti részt tartották, az fából készítették, mégpedig a szapote nevű fából, ami egy nagyon kemény termeszeknek is ellenálló fa volt, nagyon szép volt az erezete, nagyon jól faragható volt, és itt is látszik, egy nagyon bonyolult domborművet faragtak rá, itt a rajzot is mellékeltem, itt tulajdonképpen a trónon látható, ez a trón, itt ül az uralkodó, itt az arca, ez a fejdísze, tehát ül a trónon, és van előtte egy hosszú szöveg. Ő a győztes uralkodó. És az a hosszú szöveg mondja el azt, hogy legyőzte, döntő győzelmet aratott a kalakmuli uralkodó Jaguár Mancs fölött, mégpedig úgy szól a szöveg, ezekről a glifákról van szó, és itt a feloldása, persze ezek nem én oldottam föl, hanem maja epigráfusok, ez egy teljesen külön álló tudomány, talán azt lehet mondani, hogy szinte néhány tucat ember gyakorolja a világon, közülük az egyik Bíró Péter, majd róla fogok beszélni, egy magyar epigráfus. Tehát ők azok, akik hosszú évtizedek alatt megfejtették a maja írást, és ők el tudják olvasni, és le tudják fordítani ezeket a szövegeket. A lényeg az, hogy itt azt mondja a szöveg, alászállott tűzkőpajzsa, Jaguár Mancs kalakmulból, az úr fogja, Hasan Chand Kavil Tikál isteni ura. Magyarán azt mondja el, hogy a Tikál uralkodója legyőzte a kalakmuli uralkodót, akinek alászállott tűzkőpajzsa, tehát leesett a földre, elvesztette a csatát, és fogságba esett. És talán ő látható az egyik ilyen rajzon, ami Tikálból maradt fönn. Itt ugye látjuk, hogy egy meztelenre vetkőztetett személy áll, hasonlítsuk össze azzal az uralkodóval, aki a trónon ül, akit nem is lehet látni a hihetetlen gazdag viselettől, meg fejdísztől. Ő meg teljesen meztelen, csak egy ágyékkötő van rajta, össze vannak kötözve a kezei meg a lábai, és mellette pedig ott van a rávonatkozó szöveg, és egy másik, szintén tikáli domborműven egy hátrakötözött kezű foglyot lehet látni, és a tikáli uralkodót, tehát azt lehet tudni, hogy döntő vereséget szenvedett, és ezek szerint, ha hihetünk ennek a szövegnek, akkor fogságba esett. Ami azért érdekes, és majd mindjárt érthető lesz, hogy miért beszélek róla, hiszen a kalakmuli sztélén, ami a Néprajzi Múzeumban került, nem ő látható, hanem az ő utódja, tehát ezért beszélek az elődről, erről a Jaguár Mancsról. Tehát ez azt jelentette a maják esetében, hogyha egy csatát elvesztettek, foglyulejtették az uralkodót, akkor azt az uralkodót feláldozták a győztes városban, tehát nem kerülhetett már haza. Viszont a különlegesség az, hogy megtalálták otthon, megtalálták Kalakmulban Jaguár Mancsnak a sírját az 1990-es években. Vagy legalábbis valószínűleg az ő sírját. Amit itt lehet látni a kép jobb oldalán, ez a második piramis, ugye mutattam egy térképet az előbb, és mögötte pedig az 1-es piramis, tehát itt van a Néprajzi Múzeum sztéléje, itt állt, és ez pedig a 2-es piramis volt, aminek a rekonstrukcióját itt lehet látni. És ennek a itt fontos megemlíteni, hogy a maja piramisok is, mint minden más mezzoamerikai piramis, az esetek nagy részében sokszor átépült. Tehát megépítették egyszer, ráépítettek egy szentélyt, beletemettek valakit, és aztán, ahogy jött egy másik uralkodó, egy még nagyobbat épített, de ráépített az előző piramisra, és ezt lehet látni ebben a metszetben, mégpedig az, hogy ez a ma látható állapot, tehát amit itt látunk, és itt alul pedig van egy alépítmény, tehát volt egy korábbi kisebb piramis, és annak a belsejébe több sírt tártak föl, és ezek közül a 4. sír volt az, ami bennünket érdekel, és abba találták meg ezt a halottat, ami a dia alsó részén látható. Ő maga ma a Campeche-i Múzeumnak a kiállításában látható,
Ugye ez a Calakmul nevű város, ez a Mexikón belül a Campeche szövetségi államban található, és ezért aztán az ott feltárt leleteket, mármint a Calakmulban feltárt leleteket, azokat az azonos nevű városba, tehát Campeche-be szállították, és az ottani múzeumban lehet megnézni. Tehát itt látszik megtalálták az ő halotti pólyáját is, minden mellékletét, itt van egy rekonstrukció, amit lehet látni, hihetetlen sok jádeékszerrel díszítették, különböző edényekkel, az egyikről majd mindjárt fogok beszélni, és hát ilyen különös tárgyakkal is, mint amit itt külön kiemeltem, ez egy viszonylag egyszerű tányér, de a belsejében csonttárgyak vannak, ezek közül egy különösen érdekes tárgy, amit itt alig lehet látni, ez a picike, ez egy rájatüske. Tehát egy rája farkának a tüskéje, ami azért érdekes, ebből sok-sok száz került elő maja városokból, mert hogy ilyen tárgyakkal végeztek önáldozatot. Tehát nem csak a foglyolejtett hadifoglyokat áldozták fel, hanem a kultúrának része volt az is, hogy az embereknek saját magukon is kellett véráldozatot végrehajtani, mégpedig azért, mert úgy gondolták, hogy maga a vér az közvetíti az isteni lényeget, és amikor a világot teremtették, akkor az istenek, van ilyen mítosz, a saját vérüket áldozták föl annak érdekében, hogy az embereket megteremthessék, hogy létrehozzák. Tehát van egy olyan mítosz, ami arról szól, hogy az egyik isten alászállt az alvilágba, magával vitte az ősöknek a csontját, ott összeszedte az ősöknek a csontját, azt összeőrölte, és a saját vérével keverte el, és abból hozta létre újra az embereket, és nyilván így gondolkodtak, hogy ha az istenek meghozzák azt az áldozatot értünk, emberekért, hogy mi létezhessünk, hogy a saját vérüket is feláldozzák, akkor nekünk is kötelességünk hasonló áldozatot bemutatni. Ezért is voltak ugye a hadifogoly és más áldozatok, meg ezért is volt szinte kötelező dolog az emberek számára ilyen saját véráldozatot is bemutatni, tehát meg kellett szúrni a testnek valami részét. Ennek a legnehezebben hihető, de sokszor dokumentált része az volt, amikor a nyelvet szúrták át. Van ilyen nagyon híres, a British Múzeumban található a Jascsilani 24-es számú áthidaló, ahol egy uralkodó felesége látható, amint egy ilyen áldozatot hajt végre magán, de vannak arra is adatok, amikor a nemi szervet szúrták át, szóval ezek elég brutális dolgok, és egy ilyen rájatüske is szerepelt ennek a jaguármancsnak a leletei között, tehát nyilván neki is kötelező volt ezt végrehajtani, de ami igazán érdekes számunkra, az ez a tányér, amit itt lehet látni a sírrekonstrukcióban, mégpedig azért, mert itt lehet látni a rekonstrukción is, hogy ezen van egy szöveg, ugye ezek az írásjegyek, ezek a glifák. Itt is lehet látni a fotón. És ez azért érdekes, mert a szöveg úgy szól, hogy Yitzhak tányérja. Magyarán ez azt jelenti, hogy ő volt ott eltemetve, az uralkodó. Márpedig, ha ő ott el volt temetve, akkor nem áldozhatták föl Tikálba, mert nyilván a holtteste nem került volna haza Calakmulba. Úgyhogy itt valami, inkább arra gondolnak, két lehetőség van, hogy vagy nem őt ejtették foglyul ebben a döntő ütközetben, hanem valamelyik hadvezérét, vagy a másik esetleges alternatíva, hogy itt hamisítottak. Tehát nem az ő sírjáról van szó, hanem ebbe belekerült ez a tányér, ami az ő nevét viseli. Hogy miért érdekes az ő személye? Hát egyrészt ugye az ő uralkodása zárta le ezt a bizonyos nagy háborúskodási időszakot, amiről beszéltünk, ez a csillagok háborúja. Másrészt pedig ő utána került trónra az az uralkodó, aki bennünket érdekel, aki a Néprajzi Múzeumban került sztélén látható, aki ugye pont emiatt, hogy ilyen zavarosak voltak ezek az évek, tehát nem tudjuk pontosan és biztosan, hogy ez a jaguármancs mikor halt meg. Azt tudjuk, hogy 695-ben szenvedte el ezt a döntő vereséget, de ezek szerint akkor valószínűleg ezt ő túlélte, még néhány évig uralkodott, és őt követte ez az uralkodó, akit úgy hívnak, hogy Juknom-Tukkavil, aki valószínűleg 702-ben került Calakmul trónjára, és 731-ig uralkodott, tehát tulajdonképpen a város utolsó nagy virágzó kora az az ő nevéhez köthető. Ő építette fel ezt az első piramist,
ami így látható, ugye a lábánál találták ezeket a sztéléket. Sajnos ez a piramis nincsen feltárva, de szinte biztosra vehetjük, hogy ő ott nyugszik ebben a piramisban. Tehát ahogy a másikban, a 2-es számú piramisban ugye megtalálták az ő elődjét, ezért elég valószínű az, hogy őt, tehát ezt a Yucnom-Tuk-Cavilt, őt ebben a piramisban temették el, de még ennek a belseje nem került feltárásra, csak ahogy látják, ugye a külsejét tisztították meg. Tehát ő 702-ben már 7 stélét állított fel, tudjuk róla, hogy jelen volt egy másik nagyon jelentős város, az El Perú nevű város királyának a beiktatásán, ami azt jelenti, hogy ez a másik város, ez a vazallusa kellett, hogy legyen ennek a Calakmulnak, tehát magyarán valószínűleg a nagy döntő vereség után valahogy Yucnom-Tuk-Cavil uralkodás alatt Calakmul visszanyerte a jelentőségét. Itt ugye látszik, hogy 731-ben összesen 7 stélét állított fel. Annyit tudunk, hogy 733 és 736 között egy tikáli oltáron egy kalakmuli előkelő látható, talán esetleg ő maga. Mi lett az, egyelőre nem tudjuk, hogy pontosan mi lett az ő sorsa. Minden esetre azt tudjuk, hogy 909-ben állították ebben a városban az utolsó stélét, és ez a város is ugyanúgy, mint a többi klasszikus kori maja város, ahogy ilyen eufemisztikusan szokták mondani, lehanyatlott. Azaz eltűnt az őserdőben. Elhagyták ezeket a városokat, ami nem azt jelenti, hogy innen elköltöztek volna az emberek, hanem a társadalomnak az a nagyon bonyolult és magas szintű szervezettsége megszűnt, ami lehetővé szükségessé tette ilyen óriási méretű piramisoknak és épületeknek az emelését. Tehát mondjuk így a paraszti élet folytatódott tovább, lecsökkent a népességszám, az őserdő újra visszafoglalta ezt a területet, ahogy ezen a piramison is lehet látni, tehát ezeket úgy kell elképzelni, hogy ezek a felfedezés idején, ezek teljesen be voltak nőve hatalmas fákkal, és annyi csak úgy lehetett őket észrevenni, hogy a tetejükön is ugye nagy 30 méteres fák álltak, és ezek a fák emelkedtek ki az őserdő lombkoronájából, és így lehetett egyáltalán valahogy azonosítani ezeket. Tehát a város ugye megszűnt létezni. Még itt megemlítem, itt még 2 stélé látható, amit ugyanabban az évben állított ugyanez az uralkodó, ugyanő maga látható rajtuk, nagyon hasonló az ábrázolásuk. Ez az egyik, ez a Mexikóvárosi Antropológiai Múzeumban található, nagyon hasonló a Néprajzi Múzeuméhoz, csak sokkal nagyobb, talán 2-szer akkora. Ez az 51-es számú stélé, és a másik, ez pedig a Kölni Múzeumban található, ez is nagyon-nagyon hasonló a Néprajzi Múzeuméhoz, majd rajzot fogok mutatni, azon lehet látni, ugyanúgy egy pajzsot visel az uralkodó, tehát ugyanaz az uralkodó látható rajta értelemszerűen, a kezében egy dárdát visel, előtte egy fogoly kuporog, a különbség annyi, hogy a szöveg az a másik oldalra van írva, és a sztélének az oldalára is véstek egy szöveget, a miénkére ez nem került rá. Tehát a 7 stélé közül ez a 3, ami ma ismert, és azt lehet mondani, hogy ezek nagyon-nagyon hasonlóak egymáshoz, de ugye ezek ott maradtak szépen a piramis lábánál, egy idő után ledőltek, és aztán jöttek ugye a felfedezők. Na hát nézzük meg akkor a felfedezést, tehát most ugrunk az időben nagyon-nagyon sokat, egészen 1931-ig. Ugye 909 volt az utolsó év, amikor még lehet tudni, hogy egy stélét felállítottak a városba, ami azt jelenti, hogy még akkor a királyság működött, tehát egy magas szervezettségű politikai rendszer létezett, és aztán a következő néhány évtizedben omolhatott ez össze, és hagyhatták el a várost. Ahogy említettem, ugye ez egy olyan város volt, amit nagyon-nagyon későn fedeztek fel. Ugyanis a maja városoknak a felfedezése az elkezdődött hát legalábbis a 19. század közepén első felében. Voltak olyan városok, amiket szinte az első pillanattól kezdve ismertek a spanyolok, a Yucatán-félsziget északi részén, több ok miatt. Egyrészt, mert a Yucatán-félszigetnek az északi része az nem olyan sűrű erdővel fedett, mint ez a terület, amiről beszéltem, ez a guatemalai Petén tartomány. Sűrűbben lakott volt,
akkor is, amikor a spanyolok megérkeztek a 16. század első felében. Azok a városok, amik északon voltak, a Yucatán északi részén, azok sokkal tovább fennmaradtak, tehát kisebb volt az időbeli távolság a városok megszűnte, a maja városok megszűnte, és a spanyolok érkezése között. És hát szintén egy nagyon fontos dolog, hogy az első nagyobb spanyol települések, azok itt születtek meg a Yucatán-félsziget északi részén. És ezért aztán már az 1580-as évekből is, meg még korábból is vannak leírások a spanyolok által ismert maja városokról. De a nagy részét ezeknek a városoknak, amik délen helyezkednek el, tehát a mai Guatemala területén, vagy Belize-ben, vagy Hondurasban, ezeket a 19. század közepén kezdték el felfedezni, kivétel még szintén Palenque, amit említettem, amit a 18. század vége óta ismertek, de Tikalt is 1848-ban fedezték fel, Kopánt 1841-ben talán. A lényeg az, hogy nagyjából a 19. század végére lezajlott ezeknek a úgynevezett elveszett városoknak az újrafelfedezése. Ez az a korszak, amit én úgy szoktam hívni, hogy az utazó régészek korszaka. Ezt hát sok név fémjelzi, de hármat mindenképpen megemlítenék. Az egyik Sir Percival Moseley, egy angol, a másik egy osztrák származású utazó, Theobert Mahler, és egy francia, Désiré Charnay. Mindegyikük a 19. század második felében éveket töltött azzal, hogy ezeket az őserdei területeket járta, és megpróbált ismeretlen maja városokat felfedezni, ezeket már fényképezni, hiszen ők már használtak fényképet, de a Désiré Charnay volt az első, aki az 1860-as években már fényképezőgépet használt. Megjegyzem, az ő kortársa volt a Rosti Pál, aki 1858-ban járt Mexikóban és fényképezett, részben régészeti emlékeket is, a Charnaynál korábban, de ő nem jutott el, ő ugye egy magánember volt. Ezek mögött, az emberek mögött, akiket említettem, vagy kormányok álltak, mint a francia kormány a Charnay mögött, vagy nagy múzeumok, British Museum Moseley mögött, vagy komoly anyagi támogatók. Rosti egyedül utazott, tehát ő nem jutott el ide a maja területre, ő nem fedezett föl úgymond semmit. Amiket ő lefényképezett, azok már korábbról ismert épületek voltak Mexikó középső részén, illetve korábbról ismert kőemlékek, de hát abból a szempontból az ő munkássága mindenképpen említésre méltó, hogy ahogy említettem, az 1850-es évek végén már fényképeket készített. Egy picit utána érkezett Charnay, aki ugye szintén már fényképezett. Tehát a lényeg az, hogy nagyjából a 19. század végére a maja városok majdnem kivétel nélkül ismertté váltak. Ezek közül kivételt képezett Calakmul, amit csak 1931-ben fedeztek fel, mert ahogy említettem, annyira mélyen az őserdőben elhagyatott helyen feküdt, ahol nem voltak települések. Tehát nem voltak maja falusi települések, ami volt, azok a gumifák. És ehhez kellettek az úgynevezett csiklerok. Tehát azok a vándorló, gyűjtögető emberek, akik ezeknek a fáknak a nedvét gyűjtötték össze, a rágóguminak az alapanyagát, ugyanis ezek nem termesztett fák voltak, hanem vadon élő fák, és ugye ezeknek az őserdei területeknek az a sajátossága, hogy nagyon nagy a biodiverzitása, ugye ezt mindenki ismeri. Ami azt jelenti, hogy nagyon-nagyon sok faj él benne, állati és növényi faj, de egy-egy fajhoz tartozó egyedek, azok nagy távolságra vannak egymástól. Ezért aztán ezek a csikle gyűjtésre alkalmas fák nagyon távol voltak egymástól, tehát állandóan vándorolni kellett ezeknek az embereknek, megtalálni egy ilyen fát, bemetszeni a kérgét, rátenni ezt a gyűjtődobozt, és utána visszamenni és begyűjteni az így kicsorduló nedvet. És ilyen csiklerok fedezték fel Calakmult is, és tőlük tudta meg ez a bizonyos a dián szereplő Cyrus Lundell, aki egy biológus volt, hiszen ezek a területek, ezek nem csak ugye erre a célra voltak, ebből a célból voltak fontosak, tehát a csikle gyűjtés szempontjából, hanem hát ugye a biológiai kutatások szempontjából, meg a gyógyszerkutatások szempontjából is. És ő ezért járta ezt a vidéket, őt vitték el ide a csiklerok,
ő volt az, aki először nevet adott ennek a helynek, ez a Calakmul, ez az általa adott maja nyelven adott név, ami azt jelenti, hogy két szomszédos domb városa. Mert hogy ő a két nagy piramist fedezte föl, amit én mutattam, az 1-es és a 2-es piramist, és erről nevezte el magát a várost, és ő volt az, aki az első vázlatot készítette, és megtalált kb. 60 stélét. És erről értesítette Sylvanus Morley-t, akinek ugye a naplójából idéztem, aki a következő évben azonnal szervezett egy expedíciót, ő ugye Yucatán-főszigetnek az északi részén, Chichén Itzában vezetett ásatást, mint ha jól emlékszem, a washingtoni Carnegie intézetnek a kutatója. Ez a 30-as évek abból a szempontból érdekes, hogy két nagy amerikai kutatóintézet hosszú évtizedekig tartó kutatóprogramokat finanszírozott ezeken a területeken, annak érdekében, hogy megállapítsák a maja és más civilizációknak a kiterjedését, hogy mekkora területet foglalnak el, feltárjanak városokat, és ennek egy fontos eleme volt Morley-nak a munkássága, aki különös érdeklődéssel viseltetett a feliratok iránt. Itt ugye szerepel a dián is, hogy az a célja, hogy a feliratokat összegyűjtse. Hiszen a 19. század közepe második fele óta foglalkoztak a maja írásnak a megfejtésével. És hát nem ment a dolog. Bizonyos glifákat, tehát írásjegyeket megfejtettek, ugye Morley ezért tudta a dátumot elolvasni a Calakmul stélén, mert azok a glifák már ismertek voltak, de a nagy része nem. Ugye itt nem volt rozetti kő. Itt csak maguk a maja feliratok, akár edényen, akár fülkorongon, akár domborműven álltak rendelkezésre, és ebből kellett megfejteni, tehát nem volt egy másik nyelven, ismert nyelven ugyanazt a szöveget tartalmazó másik szöveg, ami lehetővé tette volna, hogy akkor ezt az ismeretlen írást megfejtsék. Tehát ez egy hihetetlen szellemi teljesítmény volt, én a mai napig is abszolút csodálattal adózom a maja epigráfusok előtt, hogy ők miket ki tudnak deríteni, az egészen döbbenetes, és nyelvészeti tudásuk valami páratlan, soha nem lennék rá képes. És itt ugye az volt a cél, nem csak Morley-nak, hanem másoknak is az volt a célja, hogy minél több feliratot gyűjtsön össze, tehát hogy minél több írásjegy legyen ismert, azaz minél nagyobb nyersanyag legyen abból a célból, hogy talán lehető legtöbb ilyet összegyűjtjük, akkor egy idő után sikerül áttörést elérni, és lesz valami olyan megoldás, amivel meg tudjuk fejteni a maja írást. Úgyhogy a Morley ilyeneket csinált, hogy ilyen tacepaókat szögeztetett ki az őserdőbe, ami így szólt, hogy oho, figyelem, aki egy új feliratot hoz nekem, mármint hogy lerajzolja, vagy megmondja, hogy hol található, vagy a hátán elcipeli, az kap, nem is tudom mennyi dollárt ígért neki. Ez ugye a csikleroknak szóltak ezek a tacepaók, és hát ugye mikor megtudta Morley, hogy itt 60 stélé áll, amit ugye a Lundell előtte már nagyjából összeszámolgatott, hát akkor 1000-rel rohant oda Chichén Itzából, mert tudta, hogy itt ez egy nagyon fontos dolog, mert nagyon sok felirathoz fog hozzájutni. Ezért is volt érdekes ugye a naplójában ez az 53-as stélének a felfedezésekor, amikor fogadtak a munkásokkal, hogy na vajon van-e rajta a dombormű, és van-e rajta felirat. Tehát ő eljött ide, felállították ezeket a sztéléket, itt lehet látni, ez megint csak a Harvard Egyetem múzeumának az adattárából való, ez az első piramisnak a lába, itt vannak ledőlve a sztélék, ha nem tévedek, ez a mi sztélénk, az 53-as sztélé ledőlve, egy már vagy állva maradt, vagy már felállították, tehát ez az a pillanat, amikor megtalálják. Itt van az 53-as sztélé még nem fölállítva, de már felbillentve, tehát ugye ez alapján lehetett látni, hogy mi van rajta, és hát itt vannak a munkások, akik ilyen hatalmas nagy rudakkal, feszítő rudakkal mozgatják ezeket hát ezek ugye több mázsás kőemlékek, tehát nem volt könnyű ezeket mozgatni. A lényeg az, hogy a Morley felállítja a megtalált sztéléket, ezeket lefényképezik, lerajzolják, meghatározzák a dátumokat, és aztán elhagyják a várost. 1932. És így marad a város egészen 1980-as évekig. Ennek a diának azt a címet adtam, hogy elhagyatva.
Tehát ezt a várost elhagyták. Nem csak a maják, hanem elhagyták a kutatók is, és egészen az 1980-as évekig nem folytatnak kutatásokat, sőt, mi több, nem is őrzik a várost. Amikor én először Mexikóban megfordultam, a 80-as évek közepén, második felén, akkor már minden, legalábbis a mexikói maja várost őriztek. Ami azt jelentette, hogy legalább egy család ott lakott, akit az állami régészeti hivatal fizetett. Ott volt a házuk, ott volt a földjük, kukoricát műveltek, és az volt a feladata, hogy őrizze azt a várost. Aztán egy hónapban egyszer bement a városba, megkapta a fizetését, jól berugott, és hazament. De minden esetre volt valaki, aki erre figyelt. Ez nem volt a 30-as, 40-es, 60-as években, ami az lett a következménye, hogy itt a dián is szerepel, hogy egy több stélét elloptak innen, többek között ugye az 53-as stélét, erről fogok beszélni, mégpedig nagyon brutális módon, úgy, hogy lefűrészelték a domborműves részeket, hiszen ezek szinte szállíthatatlanak voltak, tehát itt úgy kell elképzelni, hogy egy nagyon sűrű őserdő van, és a legközelebbi út az, hát nem tudom megmondani pontosan, hogy akkoriban, de mondjuk 100-as nagyságrendű kilométer, tehát 100 kilométeren keresztül kellett valahogy vonszolni ezeket a kőtárgyakat, még úthoz vagy olyan folyóhoz értek, ahol csónakra lehetett tenni, illetve 1932-ben már vasút is létezett, de annak az elérése is azért, mondom, 100 kilométert igényelt. Tehát igazából csak a piacképes részeket akarták elvinni, és ezért fűrészelték szét ezeket a sztéléket, amik aztán darabokra is törtek. Meg fogom mutatni, vagy elmagyarázom a mi sztélénk esetében. Csak annyit mondanék még itt a városról, hogy az 1980-as években kezdik el feltárni a várost, kiderül, hogy ez egy hatalmas nagy, sokkal nagyobb város, mint amit gondoltak 1932-ben. A kiterjedés az 30 négyzetkilométer, 6200 épületet térképeztek föl, tehát ugye még egyszer hangsúlyozom, ugye ez az 5., 6., 7., 8. századról beszélünk. Sikerült megfejteni a városnak az eredeti nevét is, ugye ez a Calakmul 1931-ben kapta ezt a nevet, ami úgy szól, hogy Ostetún, a 3 kőhelye, és az is kiderült, hogy ugye, ahogy erről már beszéltem az előadás első részében, hogy ez egy nagy királyságnak, a Kán vagy Kígyó királyságnak vagy dinasztiának a székhelye volt. Aztán ugye a feliratok megfejtéséből kiderült, hogy itt milyen háborúk zajlottak, hogy ennek a bizonyos csillagok háborújának az egyik főszereplője volt Calakmul, és mindaz, amiről beszéltünk, kiderült. Körülbelül 50 000 lakosa volt, ami abban az időben egy metropoliszt jelentett. Tehát úgy kell elképzelni, hogy ebben az időszakban egész Mexikóban a legnagyobb város az Teotihuacán volt, aminek körülbelül 125 000 lakosa volt, és ezzel ugyanebben a korban, amiről most beszélek, az egész világon azt hiszem a 6. legnagyobb népességű város volt. Teotihuacán a 125 000 lakosával, és ehhez képest volt 50 000 lakosa körülbelül Calakmulnak. Körülbelül hasonló, talán 50-60 000 lehetett Tikálnak, tehát ez 2 hasonló méretű város volt, hát így, ugye ők 150 évig gyilkolták egymást háborúk sorozatával. És ahogy említettem, ugye összesen 117 stélét találtak, még az elmúlt években is kerültek elő, mert hogy voltak olyan korai stélék, amiket befalasztak későbbi épületekbe. Tehát itt is dívott az a dolog, ami hát a világ minden részén van, hogyha jön egy új uralkodó, aki nem ahhoz a dinasztiához tartozik, mint az előző, akkor ugye megpróbálja kitörölni a történelemből ezeket az elődöket, és azért aztán mondjuk levési az arcukat a domborművekről, vagy az egész stélét, kőemléket beépíti a saját épületeibe. Tehát még az elmúlt 1-2 évtizedben is kerültek elő, és így most 117-nél tart ez a történet. Na, hát ez a helyzet nagyjából a városnak mondjuk így a mai napig tartó állapotával, és akkor hát mi történhetett ezzel a stélével? Hát ez a dia foglalja össze a történetet, az előzőnek az volt a címe, hogy elhagyatva, itt azt lehet mondani, hogy elrabolva. Konkrétan ez a stélé. És hát ha lehet azt mondani, a tudomány volt az egészben a hibás, mert hogy ugye említettem, hogy a Sylvanus Morley az nagyon fontosnak tartotta, hogy
minden létező maja feliratot összegyűjtsön, annak érdekében, hogy a tudomány rendelkezésére bocsássa. És ezeket ugye nem csak összegyűjteni akarta, hanem ezeket publikálta is. És hát itt az egyik ilyen alapvető publikációja, ami itt látható, ez a Petén feliratai, vagy peténi feliratok. Ugye Petén az Guatemalának az északi tartománya, ahol Calakmul is található. És hát ez ugye egy alapművé vált a maja kutatók számára, de nem csak az ő számukra, hanem a műgyűjtők számára is. Nem tudom, hogy említettem az előző előadásban, amikor ez a bizonyos csere folyamat a Néprajzi Múzeum és a két említett gyűjtő között elindult, akkor amikor először járt a Néprajzi Múzeum raktárába egyikőjük, nem aki itt a képen látható, aki itt látható, úgy hívják, hogy Everett Rassiga, ugye két nevet említettem, a másik a belga, az Emile Delattre. Ő úgy érkezett a múzeumba 1970-ben, hogy a hóna alatt volt a múzeum akkori igazgatójának, Bodrogi Tibornak az angol nyelvű könyve, Óceáni művészete, amit alapvetően a Néprajzi Múzeum óceáni gyűjteményéből írt, tehát a benne szereplő legjobb tárgyakat írta le, és azoknak a fotója meg a rajza volt benne. Tehát magyarán Emile Delattre az pontosan tudta, már azelőtt, hogy betette volna a lábát a Néprajzi Múzeum raktárába, hogy ott milyen tárgyak vannak, és ő mit szeretne megszerezni. Ugyanezt a célt szolgálta Sylvanus Morleynak ez a kötete is, és hát természetesen nem csak a tudósok használták, hanem a műgyűjtők és a műkereskedők is. Egyrészt ők tanultak, tehát azokról a tárgyakról is akartak tudni, ami az ő kezükön keresztül ment adásvétel során, de volt ennél sokkal sötétebb része ennek a dolognak. Ezek a könyvek szolgáltak tippadóként azoknak a dílereknek, akik nem csak a műkincspiacon levő tárgyakat adták-vették, hanem hajlandóak voltak fosztogatni is. Ennek a klasszikus példánya volt, ha lehet ilyet mondani, a képen látható úriember, hát szerintem, ha ránéznek a képre, körülbelül lehet is érezni, Everett Rassiga. Nem volt egy kifejezetten szimpatikus ember, én ismertem személyesen, mert hogy aztán ő Magyarországra került egyébként, itt telepedett le, és itt halt meg. Mert hogy illegális műkincskereskedelem miatt kitiltották Mexikóból, mindjárt elmondom a sztorit, aztán Svájcba élt, és aztán mikor a Néprajzi Múzeummal üzletelt, akkor hát hogy nem, a Néprajzi Múzeum Amerika gyűjteményének a muzeológusának a hugát vette feleségül, és ezért telepedett le Magyarországra, és innen ismertük mi egymást. Kétszer találkoztunk. Tehát ő nem csak a piacon levő műtárgyakkal foglalkozott, hanem ő maga is hajlandó volt, ugyan nem saját kezűleg, hanem mások által régészeti lelőhelyeket fosztogatni. Ő egy amerikai figura volt, aki a második világháborúban pilótaként harcolt. Egyes visszaemlékezések szerint Japánban ismerkedett meg az ottani művészettel, mások szerint Hawaiion. A lényeg az, hogy a második világháború tette számára azt lehetővé, hogy megismerje az úgynevezett törzsi művészetet, vagy primitív művészetet, vagy ezeknek az egzotikus világoknak a művészetét, és ekkor kezdett el műkereskedelemmel foglalkozni. Volt egy galériája is New Yorkban, de ő ennél többet akart, és különböző expedíciókat szervezett, amivel műtárgyakat lehetett ellopni, és az ő terepi képviselője volt ez az úriember, aki itt látszik ezen a képen. Ő egy hihetetlen jókezű restaurátor volt, itt egy maja váza van a kezében, amit ő restaurált. És őt bízta meg a Rassiga azzal, hogy menjen el Mexikóba, és onnan szerezzen műtárgyakat, és ezek közül a leghírhettebb eset az egy majdnem 10 méter hosszú, 1,5-2 méter magas mélystukkó dombormű, amit egy Calakmul közelében levő kisebb városban fedeztek föl, fűrészeltek darabokra, és szállítottak az Egyesült Államokba, és ajánlotta föl ez az ember a Metropolitan Múzeumnak megvételre. Az ár, ez 1960-as évekről beszélünk, tehát az árat így kell tekinteni, $400,000 volt. És ez azért merült fel akkor, mert hogy a Metropolitannek egy évfordulója volt, egy nagy kiállítást szerveztek, és akkor úgy érezte, hogy ezt ott el tudja adni, ezt a tárgyat.
de akkor már túllőtt a célon, mert hogy a Metropolitan igazgató helyettese értesítette a mexikói régészeti hivatalt, és annak az igazgatója odautazott, megnézte a tárgyat, és akkor tettek egy ajánlatot ennek a Everett Rassigának, hogy vagy visszaszolgáltatja Mexikónak ezt a domborművet, vagy elkobozzák a Cuernavacai házát. Ugye ez Mexikónak az egyik legkellemesebb kisvárosa. És hát ő fogcsikorgatva az előzőt választotta, de hozzátette, hogy és ki fogja nekem megtéríteni a $70,000, amiben nekem ez került. Tehát magyarán volt kép még ezt is előhozni, hogy hát az ő költségeit azt ki fogja megtéríteni. Innentől kezdve már annyira előtérbe került, hogy hasonló dolgokkal már nem próbálkozott, de valószínűleg ezt a Staley-t, amiről mi beszélünk, ezt korábban, hát nem tudok más mondani, hogy lopatta el. Az itteni cikkek, amiket én ide bevágtam, ezek elmondják azt, hogy szervezett egy konzorciumot befektetőkből, ugyan nyilván egy módos ember volt, de azért ez több pénzt igényelt, bankárokból és műgyűjtőkből, és építettek egy leszállópályát Calakmul mellett. Ja, hozzáteszem, hogy ezt elfelejtettem mondani, ugye, ahogy mondtam, katonai pilóta volt a II. Világháború alatt, és utána pedig az American Airlines-nak volt a pilótája, és heti azt hiszem 3-szori gyakorisággal repült Mexikóba, és ez tette lehetővé számára, hogy csempészem. Majd fölhagyott a pilótasággal, és átállt ugye erre a tevékenységre, és hát nyilván innen jött az ötlet, hogy akkor egy ilyen leszállópályát építsünk, és oda érkeztek a gépek, amik szállították az utánpótlást, azoknak az embereknek a számára, aki ugye az ő megbízottja volt, meg akik még ott dolgoztak, tehát ez az úriember, az ő számukra az utánpótlást, a felszerelést, az eszközöket, és hát szállították el, vitték el a megszerzett műtárgyakat. És hát ennek lett az áldozata ez a bizonyos 53-as Staley is, ennek a maradványát lehet itt látni. Itt ugye két Staley csonkja áll egymás mögött, mert amikor én ezt a fényképet készítettem, akkor még nem volt előttem ismert ez a sztori, és nem gondoltam rá, hogy külön erről a hátsóról csináljak külön egy fotót. Tehát ennyi maradt a helyén. És az a kép, ami itt látható, ez a Staley, ez az 53-as Staley 1968-ban a New Orleans-i Múzeum kiállításán, ahova kölcsön adta Everett Rassiga, nyilvánvalóan azzal a céllal, hogy hát itt majd vevőt fog rá találni. Hozzá kell tenni, hogy ezekben az években, az 50-es, 60-as években főképpen Észak-Amerikában az ilyen tárgyaknak óriási piaca volt. Nagyon sok múzeum kapott ajándékba különböző gyűjtőktől, vagy az általuk létrehozott alapítványoktól nagyon értékes tárgyakat. És ezek ilyen nagyon nagy presztízsű adományok voltak, nagyon nagy tiszteletnek örvendő emberek, és a dolognak a háttere az volt, hogy nagyobb összegű adót lehetett leírni egy-egy ilyen adományozásnál, mint amennyibe a maga a tárgy került. Tehát tulajdonképpen pénzt lehetett keresni azzal, hogy a dílertől megveszik ezeket a tárgyakat, majd oda ajándékozzák különböző amerikai múzeumoknak. Tehát valószínűleg itt is ez lehetett talán a terv, de végül is a Staley nem kelt el. Hozzáteszem, azt elfelejtettem mondani, hogy hát itt is ugye az történt, hogy lefűrészelték a talapzatáról a Staley-t. Hát itt látható a Staley az eredeti állapotába, bevallom, itt csaltam. Ez el van forgatva 90 fokkal, mert ez azt az állapotot mutatja, amikor fekszik, de már a Staley-t felfordították. Tehát ami mögötte van, ez az álló Staley. De annak érdekében, hogy el tudjam magyarázni a dolgot, 90 fokkal elfordítottam a képet, és így úgy néz ki, mintha állna. Tehát nézzék meg, itt van az ugye elég jól lehet látni, hogy ez egy álló alak. Itt van a feje ugye az uralkodónak, itt van a pajzsa, amit a Morley leírt, a kezében van a dárda, itt előtte kuporog egy fogoly, és látszik, hogy itt van a lába, itt vannak a sarujjai, ugye, és alatta még folytatódik még a Staley egészen idáig. Plusz azt is lehet látni, hogy itt van ugye a felirat, itt van az ő fejdíszének a vége, és még fölötte szintén folytatódik maga a Staley. Hogyha megnézzük ugyanezt a tárgyat New Orleans-i Múzeum kiállításán, akkor lehet látni, hogy
hát ez egyenesen áll. Meg itt el van vágva. Tehát földdarabolták. Részben azért, hogy megszabaduljanak a fölös részektől, tehát magyarán hosszába is elvágták. Ugye itt az volt a helyzet, hogy sok esetben ezeknek a sztéléknek az oldalán, tehát az élén is volt felirat, tehát azt is meg kellett őrizni. Itt lehet tudni azt, a Morley leírásából ugye lehet tudni, hogy az élén nem volt felirat, tehát föl lehetett áldozni. Ez ma egy olyan tárgy, aminek a vastagsága az hát kevesebb, mint 10 centiméter. Ha megnézik itt azért lehet látni, hogy ennek azért jóval nagyobb a vastagsága. Tehát hosszába is elfűrészelték, alul is elfűrészelték, és itt lehet látni, hogy ugye leírja maga Morley is, amikor megtalálták, hogy ketté volt törve, itt el van törve. Viszont már itt New Orleansban is, már itt is el van törve. Tehát magyarán súlyos károkat szenvedett a Staley, de hát minden esetre sikerült kihozni az őserdőből, és kijuttatni Amerikába. Ami a dolognak még további pikantériája, az az, hogy amikor nyomoztam a története után, és megkerestem a szakembereket, akkor találtam valakit, ő egy nagyon-nagyon neves maja epigráfus, egy amerikai epigráfus, David Stewart, mert hogy írt róla nagyon röviden egy tanulmányába, és abban a tanulmányban leírta, hogy ő fiatal volt még akkor, 1999-ben, ők egy csomó maja várost jártak végig, hogy megnézzék az ott található kőemlékeket és a feliratokkal dolgozzanak, és ők 1999-ben még megtalálták a rablóknak a táborát. Ez még ott állt a piramis mellett. Megtalálták a fűrészeket, ezek ilyen nagy, olyan fűrészek voltak, mint amivel a favágók dolgoznak, tehát ezek a nagy szalagfűrészek. Megtalálták a ilyen élelmiszeres, konzerves dobozokat, kannákat is. A baj az, hogy hát nem jutott eszébe lefényképezni, mert én ugye azt kértem tőle, hogy hát az nekem egy nagyon érdekes dolog lenne, hogyha tudna fényképet küldeni erről a helyről, de azt mondja, annyira sokkolta őket ez a dolog, meg akkor ugye még nem volt digitális fényképezés, vagy kevésbé volt, hogy nem fényképezték le, sajnos nem dokumentálták. De a lényeg az, hogy 1999-ben még ez a tábor ez még ott állt. Tehát magyarán ugye a tárgyat sikerült kihozni Mexikóból, sikerült átjuttatni Európába, és hát végül is ugye kikötött a Néprajzi Múzeumban. Mégpedig ugye amiatt, és akkor itt érek azt hiszem most már az előadás végére, mégpedig ugye amiatt, amit az előadás elején elmondtam, hogy a Néprajzi Múzeum ugye egy új állandó kiállítást készített, és ehhez szüksége volt jó minőségű mexikói vagy latin-amerikai régészeti leletekre, és hát ez abszolút kapóra jött a múzeum számára, és cserébe ugye óceáni tárgyakat adott. Nem tudom, hogy ezt az előző előadásban elmeséltem-e, de mindenképpen elmondom, mert ez a dolognak a veleje, azt hiszem, hogy miért került egyáltalán erre a cserére sor. Azon túlmenő, hogy a Néprajzi Múzeum érdekelt volt, persze tegyük hozzá, az igazsághoz hozzátartozik, hogy mindez, amit én most itt elmeséltem, ez a háttér, ez teljesen ismeretlen volt a múzeum akkori szakemberei számára. Tehát ők ezt nem tudták. Annyit tudtak, hogy vannak műkereskedők, és nekik vannak tárgyaik. Hogy az mi módon, hogy került hozzájuk, erről nekik fogalmuk nem volt. Tehát nyilván azt azért tudni lehetett, vagy kellett, hogy ezek nem tudományos ásatásból származnak, nem olyan tárgyak, amiket nem tudom én, a 19. század óta birtokol egy család, akkor szerezte meg, amikor ez még nem ütközött törvénybe, és hát most eladja. Ugye vannak ilyen esetek, vannak például mexikói kódexek, amikről lehet tudni, hogy nem tudom én, a 16. századtól kezdve itáliai család birtokába volt, mondjuk térítő papok hozták át Mexikóból, bekerült ennek a családnak a birtokába, és a 19. század második felébe pénzügyi okok miatt elárverezték. Tehát ezek mondjuk olyan tárgyak, amik hát persze ezek is azért lehetnek, hogy is mondjam, etikailag problémásak, de jogilag, pénzügyileg mindenképpen tisztának nevezhetők. Tehát vannak ilyen esetek. Itt azért lehetett volna gondolni, hogy ez nem az az eset, de tény és való, hogy biztos, hogy a múzeum szakemberei erről nem tudtak semmit, sőt, mi több azt se tudták, hogy
azt se lehetett akkor tudni, hogy ez melyik maja városból származik. Tehát összesen annyit, hogy Mexikó maja sztélét, tehát ennyi adattal vette át a múzeum. Nyilván a dílernek nem állt érdekébe, hogy ezeket az információkat kiadja, tehát mindaz, amit én itt most elmeséltem, ez évtizedekkel később apró mozaikokból összerakott történet. Tehát ennyit, hogy úgy mondjam, az akkori kollégáknak, meg a múzeumnak a javára írjunk. A lényeg az tehát még egyszer, hogy ugye emiatt az új állandó kiállítás miatt a múzeum belemegy ebbe a cserébe. A kérdés az, hogy a másik oldal számára miért érdekes. Nagyon profán és nagyon lehangoló a magyarázat, mégpedig azért, mert ugye említettem, hogy a 50-es, 60-as években főleg az amerikai múzeumok előszeretettel jutottak ilyen tárgyaknak a birtokába adományozás útján. De egy idő után azért ezek a donorországok is kezdtek fellépni az ilyen műkereskedelem ellen, meg a nyugati országok is, és ezért aztán a hasonló tárgyak a 60-as években, 70-es években már nehezen voltak eladhatók. Nem voltak piacképesek. Különösen, hogyha az eladó neve az úgy cseng, ahogy Everett Rassigáé csengett a nyugati világban, amiről persze megint csak nem lehetett tudni itt a vasfüggönytől keletre, és ezért aztán ők az ilyen tárgyakat nem tudták forgalmazni. Viszont kitűnően tudták forgalmazni a kelet-európai szocialista országokból beszerzett 19. századi, mondjuk óceáni néprajzi tárgyakat. Mert hogy azok nyugaton legálisak voltak, műkereskedelemben forgalmazhatók voltak, nem ütköztek jogi akadályba, hiszen azok a 19. század, 20. század fordulóján kerültek múzeumi tulajdonba, jogilag tiszták voltak, komoly pedigréjük volt, lehetett tudni, hogy 100 éve múzeumokban vannak, tudományosan feldolgozottak voltak, ezért aztán nagyon piacképesek voltak. És itt tulajdonképpen az történt, hogy ezek a műkereskedők tárgyat legális tárgyra cseréltek. Ezért hívom én ezt ma úgy, hogy ez nem pénzmosás, hanem műtárgymosás. És hát ez nem csak a Budapesti Múzeum esett ebbe a csapdába, mert tényleg így kell fogalmazni, tehát nyilván nem egy szándékos dologról van szó, hanem beleesett ebbe a csapdába, hanem például a kelet-német múzeumok is. Hiszen pontosabban a német múzeumok azok a 19. században óriási versenyt vívtak egymással, hogy melyik város múzeuma tesz szert több egzotikus tárgyra. Ugye még például Franciaországban mondjuk a párizsi múzeumok uralták az egész országot, Németország ilyen szempontból sokkal széttagoltabb volt, bár a berlini múzeum mindennek fölött áll, de a többi város is, hiszen ugye csak 1870-ben jött létre a német egység, ezért aztán nagyon sok önálló, gazdag város létezett, Hamburgtól Lipcséig, és ezek mind saját múzeumot hoztak létre, óriási gyűjteményeket hoztak létre, és ezek között volt 2, amelyik a keleti blokkba esett, ez a Lipcsei és a Dresdai Néprajzi Múzeum, mind a 2 olyan, ami néhai nagyon gazdag német város volt, jó etnológiai múzeummal, nagyon erős gyűjteményekkel, és mind a 2 belekerült ebbe a szórásba, ha lehet ilyet mondani, tehát mind a 2 folytatott hasonló cseréket ezekkel a gyűjtőkkel. Magyarán ott is megtörtént az, hogy a jogilag tiszta és nagyon piacképes néprajzi tárgyakat cseréltek egyébként a piacon nem forgalmazható tárgyakra. De megjegyzem, ugyanebbe a hibába beleesett az általán emlegetett Humboldt Fórum elődje, az Ethnologisches Múzeum, tehát a Nyugat-Berlini Múzeum is, beleesett a Brüsszeli Királyi Művészeti Múzeum is. Szóval a 60-as, 70-es években másképpen mentek a dolgok, ma egészen más jogi és erkölcsi alapon állva ítélik meg ezeket a dolgokat. Persze nyilván kritikusnak kell lenni a múltba is, de nem szabad elvonatkoztatni a történeti kontextustól. Na, szóval azzal zárnám le, hogy itt szerepel ugye egy rajz erről a sztéléről,
ugye, ahogy említettem, úgy került a Néprajzi Múzeumban, hogy semmilyen adat nem volt róla, csak annyit lehetett tudni, a stílusa alapján lehetett tudni, hogy egy majatárgyról van szó, egy sztéléről van szó, és Mexikóból való. Bekerült az állandó kiállításba 1980-ba, és egészen 1995-ig a Néprajzi Múzeum állandó kiállításában állt. Eközben természetesen óriási fejlődés, vagy nem természetesen, de óriási fejlődés következett be a majaírás megfejtésében is. Úgyhogy kb. 2015-ben, nem emlékszem pontosan a dátumra, az általam emlegetett magyar epigráfus Bíró Pétert megkértem, ő besétált a múzeumba, hogy próbálja meg elolvasni azt a feliratot, ami itt látható, a Stéli rajzán látszik itt a bal sarokba, ezek a furcsa rajzolatok, és ő ezt megtette, és itt van a szöveg, ami itt állt, tehát ez a 9 baktum, ez a 15 katun, stb. Ez maga a dátum. Ez a maja időszámítás, kétfajta időszámítás szerinti dátum, és ez felel meg ennek a bizonyos időszámítás szerinti 731-nek. Tehát ezen a napon Ustetunban, azaz Calakmulban, ugye ma már tudjuk, hogy ennek a városnak ez a neve, Juknomtuk-Kavil nagykirály ünnepelte, ... ez az, amit nem tudunk, mert hogy a felirat sérült. Tehát azt tudjuk pillanatnyilag, hogy mikor, ki és valamit hol csinált. Ezt tudjuk róla, és hát azt látjuk még, és ezzel fejezném be, hogy mi mindent helyeztek el erre a stélére. Ugye itt látható maga az uralkodó, egy tipikus póz van, ahogy általában a maja uralkodókat ábrázolták, ez amit én még fiatal egyetemistaként úgy tanultam meg, azt hiszem talán az egyiptomi művészettörténetből, hogy a legnagyobb felületek törvénye, hogy egyébként teljesen természetellenes, kitekert pózban áll az illető, hiszen a törzse velünk szemben áll, közben a fejét oldalra fordítja, próbálja meg mindenki megcsinálni, és a két lábát meg kifordítja. Ez azért van, mert így lehetett minden részletet ábrázolni. Így lehetett rávésni az összes olyan fontos ikonográfiai részletet, ami az olvasók, a nézők számára fontos volt, hogy tudják azt, hogy miről van szó, kiről van szó, és ő neki mi a szerepe a társadalomban. Tehát ugyan a felső része eléggé sérült, de azt lehet látni, hogy ő egy ilyen nagyon díszes, valószínűleg egy ilyen nád vagy favázból készült tollakból és állatelemekből összeállított fejdíszt viselt, egy jádéból faragott fülkorong volt a fülébe, egy többsoros jáde gyöngyökből fűzött nyakláncot viselt. Ugye emlékezhetnek rá, hogy általam mutatott az elődjének a sírja, ott szintén ugyanilyenekkel volt eltemetve, tehát életben is ezt viselték. Egy jáde meldíszt, ez az uralkodói jelvény, amit visel. Van egy öve, aminek szintén egy nagy maszkot, egy ilyen nem arc, hanem egy ilyen hasmaszkot visel. Az egyik kezében egy pajzsot tart, a másik kezében egy tollas dárdát. A karján van egy furcsa tárgy, ugye itt lehet látni, hogy rá van fűzve, és egy pici kis ilyen szatyor. Ez a kopáltartó táska. A kopál az egy fának a gyantája, ami megszáradt állapotban elégetik, és akkor ilyen illatos füstje lesz, és a felhők olyan füstje van, mint az esőfelhőknek, tehát az eső varázslásnál lehetett használni. Itt előtte egy fogoly térdel, hátra van kötve a keze, tehát valószínűleg ez az ünnepség valami ilyen katonai akció után foglyulejtett embernek a feláldozásakor történhetett. Tehát így lehet nagyjából rekonstruálni, és hát ugye van egy ilyen nagyon díszes sarúja, egy tollköpenyt visel, itt lehet látni, és hát van egy ágyékkötője. Na, tehát szóval ez kb. Így néz ki ez a dolog, és ez a tárgy fog bekerülni, ahogy említettem, a holnapi napon, az ősszel, szeptemberben nyíló állandó kiállításunkban, tehát ott teljes pompájában megtekinthető lesz, és maga ez a sztori is nagyjából ott bemutatásra kerül, részben animáció, részben feliratok formájában. Úgyhogy köszönöm szépen a figyelmet. Biztos vannak kérdések, gondolom leginkább ezzel a illegális műkereskedelemmel kapcsolatban. Ez nyilván a legérdekesebb az egész történetben. Igyekszem válaszolni, hogyha tudok.